Tehát akkor a bemutató anyaga egy rövid termék áttekintéssel indítunk, és átvesszük az alkalmazási területeket, utána pedig egy termék információs bemutató, illetve a szokásos energiagazdálkodási lehetőségeket fogjuk átvenni, illetve a kompatibilis energiabankokat, milyen energiatárolókkal működnek ezek a verziók. Egy rövid telepítési és üzembe helyezési bemutatót is terveztünk, illetve az új genport funkciókat, tehát ugye mivel több ez a széria a T2, T3-as verziónál, itt azért, aki már volt nálunk korábban és végighallgatott egy ilyen előadást, akkor azért sok átfedést fog tapasztalni, sok átfedést fog látni. De azért összegezzük a legvégén a különbségeket és a abszolút kiemelhető pontokat, mivel tud többet a T2, T3 Pro széria, tehát ez a Gen széria. Úgyhogy akkor vágjunk is bele. Amit már megszokhattunk, tulajdonképpen a T2 és a T3 DG széria ebben a szegmensben megegyezik a sima verzióval, ami azt jelenti, hogy 5, 6, 8, 10, 12 kW-os verzióban érhető el a T2-es modell, ami 2 darab független munkaponttal rendelkezik, és ugyanúgy 20 A maximum működési áram befogadására képes. Tehát akár nagy bifaciális panelekkel is fogjátok tudni használni. A T3-as verzió ezzel szemben ugye 3 független munkapontot kap, mi rendkívül híres ilyen szempontból a piacon, nagyon sokan választjátok, mert tényleg a 3 független munkapont ezekben a hibrid szériákban azért más gyártóknál ritkábbak. Viszont itt 16 A maximum működési árammal kell majd számolni, ami így is egyébként elég magasnak mondható. De valóban, hogyha tetősíkok így hozzák, akkor a 3 független munkapont az nagyon jól tud jönni. Ugyanúgy, mint ahogy a korábbi modellt, gyors beállítás és beüzemelés jellemzi. Itt, amit mellé tudunk tenni, hogy ugyanúgy nagyon könnyű maradt, és abszolút egy egyemberes telepítést tesz lehetővé. A legnagyobb 12 kW-os modellünk súlya sem éri el a 30 kg-t, tehát tulajdonképpen tényleg egy ember akár képes az invertert és az akkumulátor szettet összeállítani. Tehát valóban könnyebb, mint a korábbi T1-es széria, ez egyértelmű. A megbízhatósága, illetve a teljesítmény az ugyanúgy megmaradt, tehát 150%-os DC-AC túlméretezhetőséget azt biztosítjuk. A Shade algoritmusával továbbra is elérhető szoftveres árnyékkezelés. Az aszimmetrikus kitáplálás grid és EPS oldalon ez már alap, tehát csak ilyen modelleket tudtok vásárolni a disztribútoroktól már. Az ESCI, tehát ez az aktív DCI védelem is elérhető, ezzel kapcsolatban is tudtok érdeklődni itt a Manitonál. A testre szabható energia management, ez ugyanúgy elérhető. Az 50 amper töltési kisütési áram az akkumulátor függő, de abszolút elérhető már. Ugye más energia management rendszerekkel is működik, tehát lakos otthon rendszerbe is akár illeszthető. Modbus TCP/IP-n keresztül ez bármikor megoldható. Ezzel kapcsolatban is tudtok tőlünk segítséget kérni, hogyha regiszterkiosztásokról van szó, elérhetőek vagyunk. Illetve hát ugye akkor ez a gen csatlakozó, tehát amitől a DG verzió, tehát ez egy dízelgenerátor csatlakozó, vagy pedig egy intelligens fogyasztó módként használható. Ezzel kapcsolatban egy jó pár trükköt és információt fogunk megosztani a következő snitteken.
Ja, illetve hát a energiatárolás szempontjából pedig továbbra is a SolarPlanetnek a második generációs energiatárolóit tudjuk javasolni hozzá. Hogy hogyan is néz ki tulajdonképpen ez a DG széria. Egy nagyon picit szélesebb lett a sima verziónál, és nagyon-nagyon picit súlyban egy picit nőtt, de ugyanakkor a felépítése, illetve a jellemzői azok ugyanazok. Tehát, ahogy már beszéltünk róla, abszolút egyemberes méreteit tekintve, illetve a felépítését tekintve is teljesen megegyezik. A SolarPlanetnél már jól megszokott módon elkülönülnek ugye a DC, illetve az AC csatlakozók közöttük szépen a kommunikációs interfész táblán elérhetőek azok a kommunikációs csatlakozók, ami a következő snitten majd még átbeszéljük, akkor kezdjük el balról jobbra, hogy mindenki számára érthető legyen. Tehát itt kezdjük mondjuk a PL csatival, fölötte pedig ott van már rögtön egy darab akkumulátor bemenetünk, utána ugye van nekünk egy DC oldali leválasztó chatting, 3 független munkapont, ugye most itt egy T3-as modellt látunk a képen, van egy kommunikációs portunk az AI Dangle-nek, ugye a nullába fog menni, utána pedig akkor ez a interfész tábla, és utána láthatjuk akkor a GEN portot, ami már egy új, ez az új csatlakozó, ennyivel több ez a Pro széria, illetve a grid és a load oldali AC csatlakozó, tehát látszik, hogy tényleg teljesen korrektül elkülönül a DC-AC oldal. Itt akkor egy kis kép a interfésztábláról. Itt annyival változott a helyzet a korábbi modellhez képest, hogy a alsó-középső R45-ös portot felváltotta ez az 5-ös 6-os terminál, de összességében azok a főpontok, meg is próbálom akkor nektek egy lézermutatóval mutatni. Tehát ugye amiket a leggyakrabban fogunk használni, illetve fogtok használni telepítés közben, az egyébként ugyanúgy megmaradt. Tehát első körben a 4-es terminált tudom akkor kiemelni, ahová az áramváltókat, amiket ugye a dobozban találtok, fogjátok tudni használni. Tehát L1, L2, L3, szépen S1, S2, azokat ide kell majd csatlakoztatni, hogyha azt az energiamérési módszert használjátok. Abban az esetben, hogyha az Istron energiamérőt szeretnétek bekötni, akkor az továbbra is a 2-es terminál első 2 pinjén kap helyet. Úgyhogy ezek azok a portok, amiket szinte biztosan fogtok használni. Itt változott még, ugye van nekünk egy USB csatlakozónk firmware frissítéshez, de bár továbbra is a szerver oldali, vagy pedig közvetlenül a 2 pont közötti frissítést preferáljuk. Egyébként egyszerűbb nektek is, biztos vagyok benne. Itt a Modbus TCP/IP csatlakozó az, ami már dedikálva itt jelen van, de valóban itt annyi változott, hogy valóban eltűnt egy R45-ös, és ez az 5-ös 6-os terminál az, ami felváltotta, tehát az RS485-ös portok váltották fel ezt a csatlakozót. Úgyhogy akkor adjunk is tovább, nézzük meg, hogy mi van a dobozban. Továbbra is elérhető ugye 2 ez az energiamérési mód, amit mi tudunk adni, akkor nézzük hátulról. Tehát ugye van a 3 darab CT a dobozban, illetve az SDM630 Modbus V2-es Istron okosmérő, ez az, ami fix, illetve itt az AI Dangle, ami szintén a korábbi modelleknél is megvolt, és ez most is így van, speciálisan ezekhez a hibrid inverterekhez gyártva. Hát ez fontos tudni, hogy ez egy
Ez egy külön modell, ez az AI Dangle, ez kimondottan a hibridekhez készült, és látszik is egyébként, majd a címkén el tudjátok olvasni, kimondottan ezekhez a modellekhez van. Itt nagy különbség valóban nincs az előtt modellhez képest, tehát a sima T2, T3-hoz képest annyi, hogy van már nekünk ugye egy gen csatlakozónk, de összességében a falitartó konzol, ugye a használt utasítás, ugye az AC, DC csatik, ezek ugyanazok. Mm, itt differencia nincsen, továbbra is ugye a Phoenix kontakt csatikat használjuk, DC oldalon, illetve az MC4 Evo csatit a akkumulátorhoz. Nézzünk akkor egy kicsit gyakorlati részt az egyinverteres, tehát a leggyakrabban használt lakossági szegmensben hogyan is néz ki. Aki már látta a korábbi előadást, az annak feltűnhet, hogy tulajdonképpen csak a dízelgenerátor csatlakozó az, ami újdonság, de felépítésében ugyanúgy állunk. Tehát az inverterhez ugye tudunk csatlakoztatni energiatárolót. Itt az EPS kimenetet használjuk ugye azokra a fogyasztókra, amiket szeretnénk, vagy végfelhasználó szeretni, hogyha közműhálózat megszűnése után is működnének. Itt ugye közvetlenül a szolgáltató mérőóra után ugye helyet kap az Isztron energiamérő, itt az ábrán ezt használjuk, és akkor utána szépen sorakoznak a fogyasztók, poweráció oldalon, LTS oldalon, és akkor itt pedig meg tudja támogatni ezt a hálózati rendszert egy dízelgenerátor is. Itt pedig ugye a felhő alapú szerver szolgáltatáshoz, ugye itt most VLAN-on csatlakozik az inverter a dongle-höz, tehát internetet azt már itt Wi-Fi-n érjük el, és applikáción keresztül, vagy a webszerveren keresztül tudjuk monitorozni, illetve beállítani magát a rendszert. És akkor nézzük meg, hogy hogyan nézünk ki multiinverteres módban. Ez továbbra is azt jelenti, hogy 4 darab ilyen inverter tud lekezelni egy darab dongle. Tehát a korábbi modellhez hasonlóan itt is 4 invertert fogunk tudni használni. Inverterenként pedig továbbra is a 4 20 kW-os toronnyal tudunk gazdálkodni, így az elméleti maximum, amit elérhetünk, az ugye 48 kW termelési kapacitás és 328 kWh tárkapacitás. Itt azért meg kell jegyeznünk azt, hogy ez a paralel módban, tehát ez a párhuzamos mód, ez még továbbra is fejlesztés alatt áll, szeretnénk elérni nagyobb számokat itt a paralel módban, illetve itt azért LPS oldalon, ugye itt látszik, hogy LPS oldalon azért együtt dolgoznak az inverterek. Vannak még limitációk, egyértelműen. Tehát jelenleg még dolgozunk azon, hogy a dízelgenerátor portot is fogjuk tudni majd használni. De ez abszolút szoftver kérdés, és dolgoznak rajta a kollégák, hogy minél több modellt tudjunk párhuzamosan kötni, és minél több energiát tudjunk majd megtermelni, illetve fogyasztót ellátni egy nagyobb multiinverteres módban. Tehát nagyobb ipari létesítményeknél is tudjátok használni ezeket az invertereket. Nézzük akkor át röviden a specifikációt, ami tulajdonképpen nem változott az előtt modellhez képest, de pár dolgot akkor azért kiemelnénk itt a DG szériának a adatlapjából. Ugye láthatjátok, hogy ugyanúgy, ahogy a korábbi verziónál elérhető a 150%-os túlpanelezhetőség. Valaki kapcsolja ki a mikrofonját, mert kicsit zavaró. Tehát a 150%-os túlméreterezhetőség az továbbra is elérhető PV oldalon, ezt látjuk,
Itt, amiről érdemes még beszélni, az a minimális, illetve a termelési feszültség. Ezt azért ezzel az érdemes úgy kalkulálni, hogy ez a feszültség mindenképpen legyen meg. Voltak ezzel kapcsolatban észrevételek, tehát lehetőség szerint ne ez az ideális string feszültség, ezt mindenféleképpen jegyezzük meg, tehát nem fog elindulni az inverter egy 150 voltos feszültségtartományban, tehát úgy alakítsuk ki majd akkor a stringeket, munkaponti feszültség szintet, hogy az elérje ezt a 180 voltot minimum, de lehetőség szerint azért inkább fölötte legyen. Jó, itt ugye a működési feszültségtartomány, szintén ez miatt ez egy ajánlott elméleti minimum, maximum. Mi azt gondoljuk, hogy azért ritkán fogjuk elérni a 950 voltos elméleti maximumot. Szeretnénk, hogyha erre azért figyelnénk, hogy ideális string feszültséget alakítsunk ki, ami lehetőség szerint nem nagyobb. A differencia munkapontok között mint 400 volt, de ez már azt gondolom, hogy mindenki számára egyértelmű, aki ilyen rendszert telepít. Azért erre figyelni kell, hogy lehetőség szerint a munkapontok közötti feszültségszint az közel legyen a többihez. Itt a 20 ampere, amit említettem, megjelenik max bemeneti áramként, ez ugye munkapontonként 20 ampert fog majd fogadni, e fölött ugye vágni fog az inverter, és akkor ez a két munkapontunk van, tehát kétszer 20 ampert fogtok tudni használni, és továbbra is ugye megvan, mint az összes többi inverterünknél, a kettes szintű védelem. T3-as szériánál ugyanez, akkor ezen gyorsan átszaladunk. Itt is kiemelném továbbra is ugye a termelési induló feszültségünk a 180 volt, e fölé tervezzétek majd a stringeket. Itt ugye már csak 16 amper az, ami MPPT-ként jelentkezik, viszont ebből már 3 van, így azért jobban lehet gazdálkodni, és akkor a túlfeszosztály ugyanúgy DCAC oldalon 2-es szinten. És akkor nézzük át azokat az energia gazdálkodási módokat, amikről korábban is szó volt. Ugye 4 energiagazdálkodási módot tud a rendszer, illetve ennél a dízelgenerátoros verziónál még a GenPort kapott 2 választható módot. Ugye energiagazdálkodási módból a saját fogyasztási üzemmód, ez a leggyakrabban használt self-consumption módként jelentkezik fordításban. Ez a leggyakrabban használt üzemmód, azt kell, hogy mondjam, van egy szünetmentes, egy ilyen backup táplálási üzemmódunk még, ami elérhető. Van egy off-grid módunk, ugye szigetüzemű rendszerekhez, illetve elérhető egy felhasználó által meghatározott mód, itt ugye be tudja majd állítani a végfelhasználó a töltési, kisütési időket órára, napra. Ez egy rendkívül hasznos mód lehet majd a későbbiekben, esetleg az sávos rendszert vezetik be. Illetve a generátormód, ami vagy ugye dízelgenerátor bemenetként, vagy pedig egy ilyen okos fogyasztó kimenetként fog majd működni. Ezzel kapcsolatban egy pár dolgot majd megosztok később, hogy gyorsan vegyük is át az energiagazdálkodási módból a saját fogyasztási üzemmódot, majd ugye látjuk, hogy hogyan is alakul az energiaáramlás abban az esetben, hogyha elérhető PV oldali energiánk van. Tehát napközben így alakul. Tehát ugye abban az esetben, hogyha PV oldali energiatermelés alacsonyabb, mint ugye a fogyasztók, akkor ugye és az akkumulátor ugye nem elérhető, ebben az esetben ugye akkor a hálózat oldalról egészíti ki az inverter a fogyasztókellátáshoz szükséges energiát,
abban az esetben, hogyha a PV és az akkumulátor is elérhető, de még mindig nem annyi, amennyi a fogyasztóknak szükséges, akkor szintén használja a grid oldalt. Viszont hogyha PV oldal már akkor energiatermelés érhető el, ami nagyobb, mint a fogyasztók mértéke, akkor ugye képes az energiatárolót is tölteni, ellátni a fogyasztókat is, és hogyha olyan területen van, ahol ez nincs korlátozva, akkor még a hálózatba is képes energiát kitáplálni. Nyilván ugye ez változik abban az esetben, hogyha éjszaka van, PV oldal ugye nem elérhető, ilyen esetben ha az energia tárolónk ugye fel van töltve, akkor az képes akár a grid oldallal, akár önmagában ellátni a fogyasztókat. Abban az esetben nyilván, hogyha ez megszűnik, akkor pedig az inverter ugye képes továbbra is az EPS-en keresztül nyilván ellátni már a grid oldal segítségével a fogyasztási igényeket. Nézzük meg, hogy mit mutat a backup, tehát a szünetmentes táplálási üzemmód. Ezt leggyakrabban olyan területeken használják, ahol gyakoriak a áramszolgáltatói hibák, esetleg kimaradások. Tehát itt ugye prio az energiatároló, tehát PV oldalról is, vagy akár AC oldalról is az inverter csak az energiatárolóra fókuszál. Elsősorban nyilván a fogyasztók, de cél az, hogy az energiatároló legyen maximálisan feltöltve annak érdekében, hogyha itt a hármas ábrán látszik, hogyha megszűnik a szolgáltatói oldalról az energia, akkor képes legyen akár PV-vel, vagy akár önállóan ellátni az EPS oldali fogyasztókat. Ez is egy rendkívül hasznos és bizonyos esetekben nagyon jól használható energiagazdálkodási üzemmód. És akkor egy szintén nagyon népszerű az utóbbi időben off-grid módban használni, tehát szigetüzemben, hálózatról leválasztott üzemmódban használható energiagazdálkodási mód. Itt ugye az AC oldalról ugye itt nem is feltételez ebben az esetben energiát az inverter, tehát napközben az EPS oldali fogyasztókat képes ellátni energiatároló, illetve a PV oldalról. Abban az esetben, hogyha a PV oldalról több jön le, mint amennyit fogyasztanánk, akkor képes ugye feltölteni az energiatárolót, amit éjszaka fog tudni használni. Itt annyit mindenféleképpen meg kell jegyezni, ahogy az ábrán is látszik, az inverter energiatároló nélkül nem fog elindulni szigetüzemmódban, tehát csak PV oldalról nem fog tudni működni. Ez egészen biztos. És akkor röviden arról a custom módról, amit ugye a végfelhasználó is tud állítani. Tehát egy felhasználó által meghatározott időben történő töltést, kisütést tud automatizálni napra, órára, idősávokra pontosan. De ez majd esetleg a későbbiekben lehet nagyon hasznos funkció, de van, aki ezt is egyébként használja. De ezen is látszik, hogy abszolút teljes mértékben testre szabható ez a rendszer, illetve a rendszernek a működése. És akkor itt vannak ezek az új, kicsit izgalmasabb funkciók, amivel ugye bővítettük a sima T2, T3 verzió szériát. Itt ugye a dízelgenerátor port, ami mutatja, hogyha megszűnik ugye az AC oldal, vagy alapesetben nincs is, akkor a dízelgenerátorral képesek vagyunk ellátni az EPS portot, vagy az EPS-t és az energiatárolót is tölteni, vagy pedig ugye felesben, tehát az mondjuk a dízelgenerátor képes ellátni az EPS oldali fogyasztókat, amíg PV oldalról mondjuk töltjük az akkumulátort. Itt ugye
nem véletlenül mondtam külön, tehát itt azért nem lehetnek átfedések. Ezzel kapcsolatban a összegzésnél majd elmondjuk még egyszer a fontosabb dolgokat, de az a lényeg, hogy egyszerre a dízelgenerátor és mondjuk egyszerre a PV oldal nem fogja tudni mondjuk tölteni az energiatárolót, vagy ellátni fogyasztókat, tehát ezt valamilyen szinten ezt külön kell majd beállítani, az energiaáramlást, de képesek egyszerre is működni, tehát ez nem kérdés, csak akkor viszont két külön célt kell nekik majd megadni. Illetve itt van az intelligens fogyasztómód, amit hogyha a genportot nem dízelgenerátorra szeretnénk alkalmazni, hanem egy okos fogyasztót, tehát egy smart load kimenetként szeretnénk használni. Itt talán ez a piktogram annyira nem egyértelmű, de itt egy vízmelegítő foglal helyet. Tehát abban az esetben, hogyha PV oldalról elérhető többletenergiánk van, és azt nem szeretnénk a hálózatba kitáplálni, így jelenleg mondjuk 5 forintért, akkor azt az inverter ugye képes melegvízként tárolni, tehát akár ide egy boilert tudunk kötni, és így a PV oldalról elérhető plusz energiát, ha már tényleg az energiatárolónk is tele van, nincsen fogyasztónk, akkor képes tárolni, és ezt le tudja abszolút jól menedzselni. Úgyhogy ez a plusz funkció, ez rendkívül népszerű. Na és akkor beszéljünk a kompatibilis energiatárolókról. Ugye egyértelmű, hogy nem változott, tehát továbbra is a high voltage energiatárolókkal dolgozik a SolarPlanet a T2-T3 DG verziója is, de a SolarPlanet energiatárolóink kívül, bár mi ezeket preferáljuk és ajánljuk, további gyártóknak a high voltage rendszereivel is működnek, tehát akár a Pylon-Tech PowerCube sorozata, XH sorozata, vagy a Force, ugyanúgy a Lithium Valley, vagy akár a BYD-nak a HVS, HVM szériája kompatibilis, ezeket a SolarPlanet applikációban látjátok, elérhető. Ez a lista folyamatosan bővül egyébként, tehát a SolarPlanet appon is tudjátok követni, hogy milyen high voltage energiatárolókkal képes működni. Tehát nem csak a SolarPlanet rendszerével, de mi azt preferáljuk és azt javasoljuk hozzá a különböző plusz fejlesztések miatt egyértelműen. És akkor itt egy rövid kitekintés, hogy mik is a high voltage rendszerek, energiatárolók előnyei, pro és kontra a low voltage rendszerekkel. Ugye itt a teljesítményben nem kérdés, hogy mivel magasabb feszültségen vannak tartva ezek a energiatároló tornyok, így nagyobb teljesítményt tudnak leadni azonos áramerősség mellett. Valóban nagyobb jelentős energiaigényű területeken ezt szoktuk javasolni, illetve hát ez egyetemen ez az, ami hatékonyságban jobb, mint mondjuk az alacsony feszültségű rendszerek. Tehát low voltage rendszernél azért több egységet kell párhuzamosan csatlakoztatni ahhoz, hogy ezt a nagyobb teljesítményigényt ki tudják elégíteni. Így ezáltal rendszerhatékonyságban is jobbak, tehát ugye a nagyobb feszültségen tartott rendszer nem feltételez olyan magas áramerősséget mondjuk, mint egy low voltage rendszernél, ezáltal ugye az energiaveszteség, illetve a vezető méret is csökken. Ezt ugye látjátok telepítés közben egyértelműen, hogy sima szolár 6-os 10-es vezetékkel fogjátok tudni használni, és akár odébb is tenni az invertertől jóval odébb az energiatárolót, míg ez egy low voltage rendszernél igen költséges, vagy akár elképzelhetetlen is mondjuk egy ilyen 20 méteres távolság. De kétségtelen igen, hogy low voltage-al szemben, ahol azért a magasabb áramerősség miatt ez magasabb vezetékköltségeket is jelent, hogyha
akár 3-5, akár 10 métert szeretnénk elérni, ott már bizony a vezeték költség az már egy szemben összeg lesz. Illetve a biztonság, ami még nem elhanyagolható, tehát általánosságban kijelentető, hogy biztonságosabbak a high voltage rendszerek tűz- és robbanásveszély szempontjából, ugye, de azt is el kell mondani, hogy valóban az alacsonyabb feszültségű energiatárolók viszont biztonságosabbak lehetnek a telepítők és a felhasználók számára, hiszen ugye ott azért alacsonyabb feszültség miatt ez ilyen érintésvédelmi szempontból kevésbé kockázatos, viszont pont ez miatt a high voltage rendszereknél ugye sokkal szigorúbbak azok a biztonsági előírások, amiket be kell tartani, illetve amiknek meg kell felelni. Ugye ezeket a szempontokat érdemes szem előtt tartani, akkor ilyen rendszert tervezünk. De akkor térjünk is vissza a G2-es energiatárolóhoz, ami tökéletesen passzol ehhez a szériához is. Gyorsan akkor átvesszük, hogy hogyan is épül fel egy ilyen második generációs, ugye egymásra helyezhető akkumulátortorony. Így néz ki az a szett, amit meg kell nekünk ugye vásárolni ahhoz, hogy egy ilyen tornyot össze tudjunk állítani. Itt is azt tudjuk csak elmondani, hogy gyakorlatilag minden benne van a dobozban, amire a telepítéshez szükség lehet. Az első és legfontosabb, amit ugye meg kell vásárolnunk, az maga a BCU csomag, ami ugye tartalmazza magát a vezérlőt, illetve egy base, egy ilyen talpat, illetve a rögzítésre szükséges csavarokat, illetve miután ezt megvásároltuk, akkor szükség lesz még ugye energiatároló modulokra, amikből ugye minimum 3-at kell vásároljuk, és maximum ugye 8 modul magasságig, tehát 20 kW-ig tudjuk fejleszteni a tornyunkat. Kiegészítőkben, illetve csatlakozókban azért sokkal kevesebb dolog kell, illetve szükséges, mint egy inverterhez, de mondom, minden megtalálható a dobozban, tehát mint a kábel, a fali rögzítő, nyilván a használt utasítás, illetve a kommunikációs kábel, hogyha ugye láncba kötjük őket. Abban az esetben, hogy a több tornyot szeretnénk összekötni, akkor a Solarnek a Combiner boxára lesz szükség, ez egy különálló termék, azt kell majd megvásárolni, de ez is elérhető egyébként természetesen disztribútorokon keresztül, és egyébként figyelmeztetnek is a cég, hogyha 2 tornyot vásároltok, akkor bizony el ne felejtsétek az összekötő dobozt is megvásárolni. Nézzük is meg, hogy hogyan is épül fel. Itt van az a modulszám, amit említettem, tehát ez minimum 3 modulból épül fel. Ez a 7,5 kW-os szett, amit össze tudtok építeni, ez a legkisebb energiatároló torony, és 8 modulból áll az a 20,5 kW-os torony, ami maximum összeállítható ebből a sima G2-es szériából. Itt ugye, amit érdemes megegyezni, hogy töltési ára maximum ugye az 25 amper, kisütési pedig 30 amper. Lesz majd ebből a szériából a G2 Pro, ahol már ugye 50 ampert is elérhetünk kisütési áramként, ami szintén már jól fog tudni használni ez a DG verzió új inverter is. Itt ugye, amit még mindenképpen érdemes átbeszélni, az az, hogy ugye az IP65-ös védettség megvan, ugyanakkor, ha egy mód van rá, akkor nem javasoljuk a kültére való telepítést. Nem azért, mert beázna, vagy bármi ilyesmi probléma lenne az energiatárolóval, hanem ez miatt, ugyanis azt tudnunk kell, hogy 0 fok alatt bizony nem fogjuk tudni tölteni az energiatárolót. Ez már okozott helyenként kellemetlenséget, a telepítők hozzászoktak a low voltage rendszerek kötöttségéhez,
nem tudták, vagy nem is gondolták, hogy sokkal távolabb, akár 8-10 méterrel, akár 20 méterrel is el lehet vinni a energiatárolót az invertertől, viszont igen, ez elérhető nálunk, tehát akár 20 métert is 20 méterre is odébb lehet vinni az invertert, az energiatárolót, egy 10-es szolár kábel tudtok használni, és mindenféle probléma nélkül ez megoldható. Tehát lehetőség szerint egy olyan helyre telepítsétek le az energiatárolót, ami fagymentes, hogy semmiképpen sem legyenek olyan töltési hibák vagy problémák, amik itt bizonyos esetekben felmerültek. Jó, és azt hittem, hogy akkor ezeken meg is vagyunk. Beszéljünk akkor egy kicsit azokról az energiamérési lehetőségekről, amikről korábban már említettem. Tehát ugye kettőféle mérési módot biztosítunk, kettő energiamérő rendszerhez nyújtunk elérhető kiegészítőket. Ugye az egyik az a CT-k használata, amit abban az esetben szoktunk javasolni, hogyha az invertert megfelelő közelségbe tudjuk tenni a betápponthoz. Ez miért fontos? Nem hatékony, nem célszerű nagyon toldani ezeket a CT-ket. Amit tudni kell róla, hogy ezek kimondottan ezekhez az inverterekhez készültek, tehát szekunder oldalon nem 1 vagy 5 amperosztásúak. Tehát ezért mi azt szoktuk javasolni, hogy maximum 5 méter az a távolság, amit biztonsággal tudunk használni. Tehát abban az esetben, hogy az inverter kellő közelségben van a mérendő fővezetékhez, akkor tudjátok használni, és rendkívül gyorsan, ugye ahogy már korábban említettem, a 4-es terminál végig az S1, S2, tehát ez a L1, L2, L3, ezt a portot tudjátok használni a csatlakoztatáshoz, és mondom, abban az esetben, hogyha kellő közelségben vagytok, akkor pillanatok alatt le tudjátok a mérést. Itt amire figyelni kell, hogy a CT-n lévő nyíl, ugye az inverter felé mutasson, illetve a fázis sorrendet természetesen azt is kövessétek le, de ez egy igen kényelmes és nagyon jó megoldás, viszont abban az esetben, hogyha akár 8-10 métert toldanak hozzá, bizony a mérés pontatlan lesz, vagy akár meg is szűnhet, úgyhogy ez is okozott már problémákat. Abban az esetben, hogyha nagyobb távolság van, már 8-10-15-20, sokkal több méter, akkor ne kísérletezettek a CT-kkel, hanem az egyébként is jobban preferált energiamérőt, tehát az SDM 630 Modbus V2-est használjátok, amit szintén megtaláltok a csomagban. Ennek a bekötését láthatjátok itt a képen. Tehát itt ugye az energiamérőt már tulajdonképpen már csak egy vezetékkel, egy RS 485-ös vezetékkel fogjuk összekötni ugye az inverterrel. Ennek a távolsága a gyártói leírások szerint maximum 1000 méter lehet. Láttunk már 400 méteres működőrendszer, tehát elképzelhetőnek tartjuk, hogy ez működik. Egy megfelelően árnyékolt vezetékkel, úgyhogy tényleg bátran használjátok ezt, sokkal pontosabb, mint egyébként a CT lenne ilyen bármilyen nagyobb távolságban. Itt ugye a kommunikáció szintén már említettem, a 2-es terminál első két pinjét fogjátok megtalálni, az RS485 A pozitív, B negatív pólusokat. Ezeket kell összekötni az energiamérőnek a felső kiegészítő kapocs során található, természetesen megfordítva a sorrendet, tehát itt B-A plusz az a sorrend, arra figyeljetek majd, hogy itt elég gyakran előfordulnak kommunikációs problémák az miatt, mert itt bizony véletlenül összecserélődnek a polaritások, úgyhogy ezekre figyelni kell, de tulajdonképpen ezt leszámítva nem kell semmit beállítani az energiamérőben, hiszen minden paraméter, minden kommunikációs paraméter már ez beállításra került, tehát teljesen plug and play egy ilyen rendszer, hogyha megtörténik
megfelelő vezetékelés, akkor utána, miután engedélyeztük az energiatárolót a SoftNet applikáción keresztül, akkor már használhatjuk is, illetve már látjuk is szerver oldalon is a mért eredményeket. Nyilván az energia irányára figyeljetek, tehát ugye föntről jövünk be szolgáltatói mérőórától lehetőség szerint, és akkor lent pedig haladunk tovább az inverter felé. Tulajdonképpen ennyire kell csak figyelni, de rendkívül jó használható és stabil kommunikációval tényleg jó mérési eredményeket kapunk, és egy vízfattos rendszert is tökéletesen le tud szabályozni így az inverter. Oké, és akkor nézzük át, hogy a GEN portot, ezt az új portot hogyan is tudjuk használni, abban az esetben, hogyha dízelgenerátort csatlakoztatnánk rá. Ugye jelen pillanatban kizárólag háromfázisú dízelgenerátortal tudjuk használni az inverterünket. Fejlesztések vannak rá, hogy ezt akár egy egyfázisú generátorral is meg fogjuk tudni majd támogatni. Jelenleg ez még nem elérhető. Bízunk benne, hogy ez majd változni fog a jövőben. Amit itt tudnunk kell generátor oldalról, hogy egy olyan dízelgenerátort kell választanunk, ami képes indítójelre ugye, indulni és leállni. Itt az egyes terminál utolsó két pinjét tudjuk használni erre a indítójel megadására. Egyébként a legtöbb dízelgenerátor már erre képes, tehát itt ez nem kérdés, hogy ezt tulajdonképpen bármilyen dízelgenerátorral, háromfázisú dízelgenerátorral fogjuk tudni ezt használni. Tehát, hogyha dízelgenerátorra szeretnénk használni a GEN-portot, az bekötés oldalról ez így néz ki. Itt a többi port bekötését, illetve biztosítását is láthatjátok közben. De akkor nézzük át azt, hogy mi van akkor, hogyha nem bemenetként, hanem kimenetként használnánk ezt a GEN-portot, ami fizikailag ugye így néz ki. Tehát ha intelligens fogyasztó módban használnánk, és fogyasztókat szeretnénk rákötni, akkor itt már a háromfázisú megkötés nem él, tehát akár egyfázisú fogyasztót is rá tudunk kötni erre a portra. Tehát tényleg valóban vagy egy boilert, vagy bármilyen más vízmelegítőt, tehát hogyha az energiát melegvíz formájában szeretnénk tárolni, akkor erre akkor van abszolút lehetőség. De természetesen van lehetőség háromfázisú fogyasztó használatára is, tehát hogy akár mondjuk egy fűtésrendszert szeretnénk, és azt üzemeltetnénk az elérhető PV szinte feleslegesen, vagy felhasználatlan PV energiával fűteni, akkor ez is kivitelezhető, tehát a háromfáziston is tud működni ez a port kimenetként. Vissza fogunk térni, és át fogjuk nézni majd azt, hogy szoftveresen ennek a beállítása hogyan is néz ki. Egyébként rendkívül egyszerű, de itt a lényeg az, hogy itt nincsen megkötés, tehát akár egyfázisú, akár háromfázisú fogyasztót is tudunk rákötni, és fog tudni működni a fölös PV energiából. Nézzük akkor át, hogy hogyan is néz ki a konfiguráció, egy SoftNet applikációs konfiguráció. Ugye nektek nem kell mondani, mert jó eséllyel már mindenkinek le van töltve, és van létrehozva telepítői fiók, de akkor esetleg azok, akik még nem találkoztak ezzel, gyorsan elmondom, hogy a SoftNet applikáció, ami elérhető ugye áruházból, a SoftNet applikáció segítségével tudjuk telepíteni, illetve létrehozni az erőművet, menedzselni ezeket. Miután letöltöttük az applikációt, akkor szükség van egy bejelentkezésre, ugye ez létre kell hoznunk egy telepítői fiókot, végfelhasználónak pedig egy végfelhasználói fiókot. Ez mindenképpen fontos nekik is, hiszen a monitorozáshoz szükség lesz majd egy ilyen fiókra. Miután kiválasztottuk a megfelelő fiókot, amit szeretnénk használni, egy telefonszám vagy egy e-mail cím segítségével le tudjuk írni azt a verifikációs kódot, aminek a megadásával gyakorlatilag
illetve egy bejelentkezési jelszó megadásával készen is tudunk lenni egy ilyen regisztrációval. Pillanatok alatt megvan, végfelhasználónak is rendkívül egyszerű, úgyhogy ezt tudjátok használni. Nézzük azt, hogyha már készen van a fiókunk, akkor hogyan is kell erőművet létrehoznunk. Az erőmű létrehozása bejelentkezés után történik. Egy picit már átköltözött ez a pluszjel ide középre, de tulajdonképpen igen, ezt a pluszjelet kell használnunk. Ugye a bejelentkezés után egyébként megjelennek azok az erőművek, amiket telepítettünk, vagy amikhez jogosultságunk van. Végfelhasználóknak nyilván csak azok, amiket a telepítők megosztottak velük. Tehát pluszjelre fogunk bökni, és erőmű létrehozása vagy módosítása menüt kell, hogy választjuk. Ezután be kell olvassuk az inverternek, a dongle-jének a QR kódját. Miután a QR kódot beolvastuk, akkor elkezdődik az energia, akarom mondani, igen, a plant létrehozása. Meg fog jelenni egy ilyen dokumentációs oldal, amiket itt a piros csillaggal jelölt mezőket érdemes mindenféleképpen kitölteni. Ugye nyilván meg tudjuk adni azokat az alapadatokat, amik egyébként később is módosíthatóak, de ugye az energia, tehát a termelő rendszernek nevét adjuk meg, helyét, címet, ilyesmiket, mérési, tehát helyszínt, akkor meg tudunk adni energiaárat, stb. Képet tudunk hozzáadni magához az erőműhöz. Gyakorlatilag ezt pillanatokat ki tudjuk tölteni egyébként, és utána a következő gombra nyomva már el is fogjuk tudni készíteni ezt az erőművet, amit ugye utána fel is tölt a szerverre rögtön a készülék, és akkor hozzá is fogjuk tudni, meg is kérdezi, hogy hozzáadjuk-e ezt a dongle-t ehhez a sethez. Miután ugye továbbugrunk és hozzáadjuk, akkor már meg is fog jelenni a dongle-hez csatlakoztatott inverter jó eséllyel a kijelzőn, aminek a beállításait már rögtön meg is fogjuk tudni kezdeni. Ez részletesen ez így néz ki. Tehát az alapbeállításokat érdemes mindenféleképpen elvégezni, tehát gondolunk itt a szolgáltatói, tehát a magyar gridcode kiválasztására, amit ugye itt a gridcode beállításokon belül értek el. Utána, hogyha vízfattos rendszert állítunk, akkor az aktív teljesítmény vezérésen belül érdemes a gradienseket ugye felállítani, illetve az energiatárló beállításait mindenféleképpen érdemes kiválasztani. Tehát abban az esetben, hogyha mondjuk egy 10 kW-os szolplant rendszert építettünk mellé, akkor az energiatárló beállításokon belül az akkumulátor beállításain belül ki fogjuk tudni választani itt a legördülő listából ugye a SolarPlanet-nek a első-második generációs szettjét ki tudjuk választani, ugye, hogy akkor 10 kW-os esetében ez 4 modult jelent, ki tudjuk választani a már korábban bemutatott energia gazdálkodási módot, amit szeretnénk használni, és hogyha ezt konfirmáljuk, akkor utána ugrunk is gyakorlatilag tovább, és a telepítő varázsló az tovább vezet minket az energia mérési módszer kiválasztására. Itt ugye ki tudjuk választani azt, hogy a Modbus, tehát az SDM630 Modbus V2-t használtuk, vagy pedig CT-t, itt a legöldülő menüből ezt meg tudjuk tenni, engedélyezni tudjuk a mérőt, elnézést, és illetve abban az esetben, hogyha vízfattos a rendszer, akkor annak a beállításait is rögtön meg tudjuk tenni. A telepítő varázsló után pedig, hogyha a következő lépést választjuk, miután beállítottuk, akkor már csak a hálózatra való felcsatlakoztatás van, tehát itt az elérhető Wi-Fi hálózatokat fogjuk tudni kiválasztani, és a megfelelőt csatlakoztatni. Nyilván kiválasztjuk, ami a legerősebbet, vagy a legjobb jelet, amire szeretnénk csatlakozni, megadjuk neki a
SSID-hoz tartozó hálózati kódot, és utána pedig ezt konfirmáljuk, és figyeljük a AI Dangle-nek a LED visszajelzéseit, tehát hogyha a kék LED folyamatosan ég, akkor az egy stabil szerverelérést jelent, és gyakorlatilag ezzel az erőmű, illetve a hozzá csatlakoztatott eszközök konfigurációjára már készen áll az egész rendszer, és készen is vagyunk. Itt akkor még beszéljünk egy pár fontos dolgot a porttal kapcsolatban, amiket mindenféleképpen érdemes, meg már azért korábban is beszéltünk róla. Tehát ugye az inverterhez akkor tudunk csatlakoztatni dízelgenerátort. Ez valóban olyan területeken, ahol egy picit problémásabb, vagy akár nincs is elérhető hálózati áramellátás, ott ez rendkívül hasznos lehet. A dízelgenerátor működését azt minden esetben az akkumulátor SOC értékéhez fogjuk tudni majd állítani. Tehát ez azt jelenti, hogy ha az energiatárolónk egy bizonyos szint alá merül, akkor fogja majd bekapcsolni a dízelgenerátort, ami képes majd beállítások alapján vagy ellátni az LPS oldali fogyasztókat és feltölteni az energiatárolót, vagy csak a fogyasztókat fogja ellátni, és majd a PV oldal fogja az energiatárolót tölteni. A lényeg az valóban ez, hogy az energiatároló SOC értékehez fogjuk tudni igazítani a dízelgenerátor működését. Intelligens fogyasztómód esetén, amikor nem szeretnénk bemenetként használni, hanem kimenetként, tehát egy okos, energiatakarékos megoldást szeretnénk kiépíteni, akkor ugye valóban az intelligens fogyasztómódot fogjuk használni a GAN portra. Ugye akkor ez egy alacsonyabb prioritású kimenetként fog jelentkezni, mint az LPS. Tehát abban az esetben, hogyha az energiatároló a beállított SOC érték alá merül, teszem azt 70% alá, akkor ezt le fogja választani az inverter, tehát ezt az intelligens fogyasztó le fogja, azt a boilert, teszem azt le fogja kapcsolni, és továbbiakban az energiát, a maradék energiát az LPS felé fogja irányítani továbbra is. Tehát ugye ezekre a csatlakozókra célszerű olyan nem kritikus fogyasztókat csatlakoztatni, valóban, mint amiket már említettünk, illetve most vízmelegítőket, ami plusz, tehát valóban csak azokat a fogyasztókat szeretnénk ellátni a plusz PV teljesítményről, ami tulajdonképpen nem magasabb prioritású, mint amit az LPS-re kötünk. És akkor itt van egy pár fontos megjegyzés. Ez teljesen egyértelmű, azt gondolom azért mindenki számára, hogy a AC, tehát a közműhálózat, illetve a dízelgenerátor, ezek nem fognak működni egyszerre. Ez teljesen egyértelmű, hiszen nem ezért használjuk, hogy a dízelgenerátor energiát akár kitápláljuk, hanem abban az esetben, hogyha ez megszűnik, vagy egyébként nincs is, akkor tudjon nekünk energiát biztosítani. Másik nagyon fontos, amit már szintén említettem, hogy a dízelgenerátor, illetve a PV oldali akár akkumulátor kombó, ezek nem láthatják el egyszerre ugyanazt a fogyasztót. Tehát az LPS-re nem tud dolgozni mindenki. Tehát vagy. Tehát vagy a dízelgenerátor látja el az LPS oldali fogyasztókat, illetve és akkor a PV oldal mondjuk tölti az aksit, vagy pedig a dízelgenerátor látja el a PV oldali, akarom mondani az energiatárolót töltését is, illetve a LPS oldali fogyasztókat is. Ez a kettő kombináció választható. Szigetüzemmódban abban az esetben, hogyha a terhelés, ez egyébként ugyanígy van az alap T2, T3 modellnél is, hogyha az inverter névleges teljesítményét meghaladjuk, akkor bizony az inverter le fog állni, ezt egy piros háromszög kis villogás előzi meg, és körülbelül 30 másodpercig egyébként képes az inverter leadni akár egy fázison is elég komoly teljesítményt. Tehát, hogyha túllépjük az inverter névleges teljesítményét EPS oldali terhelés szempontjából,
akkor nem rögtön egy nagy durranásra kell számítani, aztán leállunk, hanem jelezni fog az inverter, és körülbelül egy fél percig képes azért nagyobb, nagyobb fogyasztót is egyébként ellátni, vagy aszimmetrikusan működni. Tehát, hogyha egy fázis terhelünk túl, ezt képes lekezelni rövid ideig, viszont utána szépen le fog állni, tehát és hibába fog állni, hibát fog jelezni. Ez egyértelműen így működik itt is, és természetesen az intelligens fogyasztó is le fogja kapcsolni. A dízelgenerátor kimeneti teljesítményről még nem beszéltem, hogy milyen megkötés van. Tulajdonképpen annyi, hogy a dízelgenerátornak a teljesítménye az maximum másfélszerese lehet az inverternek a teljesítményénél. Tehát ez azt jelenti, hogy egy 12 kW-os inverterhez egy 18 kW-os dízelgenerátor csatlakoztatható maximum. Ez az a maximum, és igen, hogyha ezt túllépjük, és egy nagyobb, erősebb invertert, dízelgenerátort csatlakoztatunk hozzá, akkor ugyanúgy, ahogy ugyanolyan hibában, tehát egy ilyen túlterhelési hiba miatt le fog állni az inverter ugyanúgy rövid időn belül. Szintén zenész is azt gondolom, hogy egyértelmű, hogyha dízelgenerátor módba kapcsolunk, akkor bizony ez a self-consumption, meg egyéni módok, ezek nem működnek, tehát ez egy külön mód. Hogyha már a dízelgenerátornak be kell kapcsolni, akkor ezek az energiagazdálkodási üzemmódok értelemszerűen nem működnek, hiszen ilyenkor egy ilyen emergency, egy ilyen vészüzemmódban vagyunk, tehát ilyenkor az energiát azt egyértelműen az LPS oldal, vagy pedig az energiatároló felé irányítjuk, tehát nem foglalkozunk azzal, hogy éppen, hogy melyik mód lenne az ideális, tehát ezt ilyenkor túl kell vészelni. Igen, a dízelgenerátor és az intelligens terési mód beállításához az inverternek nem ebben a módban kell lennie, tehát egy készenléti állapotban, alapesetben egy normál módban kell lennie, ez jelenthet off-grid módot is, lehet tehát önfogyasztás módot is jelenthet, de alapesetben ezekben a módokban kell állnia, hogy ezt tudjuk majd módosítani. És akkor még itt egy pár kép arról, hogy hogyan is kell beállítani ezt a generátor módot. A beállításokat azt ugyanúgy a energiatároló beállításokon belül fogjátok tudni majd megtalálni. Itt a generátor beállításokon belül fogjátok tudni a generátor módot ugye majd kiválasztani. Itt már kívül majd elérhető a generátor bekapcsolása, illetve az automatikus indítás, illetve a leállítás gyors kapcsolója is. Ezeknek a részletes beállításait azt a generátor módbeállításon belül fogjátok találni, ami így néz ki. Itt ugye kettőféle mód, amikről már korábban beszélgettünk, elérhető. Itt jelenleg a generátor módot választottuk ki, és itt vannak ezek a beállítások, amiket meg kell nekünk adni. Ugye gyorsan akkor ezen szaladunk. Itt a legfontosabb ugye az, hogy mekkora teljesítményű dízelgenerátort csatlakoztattunk. Itt ugye, hogy mennyi ideig szeretnénk, hogy működjön egy nap ez a készülék. Nyilván az elérhető ugye, üzemanyag függvényében ezt mi meg tudjuk mondani neki. Itt ugye az, hogy hogyan álljon le, tehát amikor már nincsen szükség rá, elérte az energiatároló megfelelő SOC-értéket, feltöltődött az energiatárolónk, akkor mikor álljon le, késleltetve, vagy azonnal. Itt ugye tudjuk engedélyezni, amit szintén korábban említettem, azt, hogy tudja majd a dízelgenerátort tölteni is az akkumulátort, hogyha nem szeretnénk, akkor ezt kikapcsoljuk, és akkor csak az LPS oldali terhelők fogyasztókra fog fókuszálni. Hogyha ezt bekapcsoljuk, akkor pedig akár fixen be tudjuk állítani, hogy mekkora energiával szeretnénk, hogy az energiatárolót is töltse a generátor, és akkor itt pedig be tudjuk állítani azt a gapet, tulajdonképpen azt a sávot, hogy mikor kapcsoljon be
a dízelgenerátor, illetve hogy mikor kapcsoljon ki. Tehát ugye alapesetben ez egy 50%-ot feltételez, tehát abban az esetben, hogyha az energiatárolónk lemerül 50%-ig, miután ugye megszűnik mondjuk a közműszolgáltatás, akkor bekapcsol a dízelgenerátor 50%-nál, és akkor fog majd kikapcsolni, hogyha az energiatároló elérte a 100%-ot. Ugye ezeken tudunk állítani, ezeken tudunk finomítani, de itt is arra kell majd mindenféleképpen figyelni, hogy itt a különbségnél 10%-nál mindenképpen nagyobbnak kell lennie, ezt egyébként a rendszer is majd figyelmeztet minket erre, hogy 10%-nál nagyobbnak kell lennie majd a különbségnek, tehát hogy abban a sávban működjön. Egyébként a gyári beállítások alapján is rendkívül szerintem jól használható, tehát tényleg az energiatároló 50%, lejjebb is tudjuk vinni értelemszerűen, de akkor, hogyha már bekapcsol egy generátor, az nagy segítség lehet átvészelni valóban azt az időszakot, amíg helyreáll a közmű szolgáltatás. És akkor nézzük meg, hogy a Smart Load kimenetként hogyan tudjuk használni ezt a genportot. Ugye akkor ugye átkattintjuk az applikációban Smart Load kimenetre. Itt egyébként ezt ki is tudjuk kapcsolni, tehát ugye az energiatároló SOC értékének függvényében való működést, ezt ki tudjuk kapcsolni abban az esetben, hogyha ezt bekapcsoljuk, akkor gyakorlatilag folyamatosan, mint egy plusz LPS port folyamatosan fog tudni működni. Abban az esetben fog csak leállni, hogyha megszűnik a közműhálózat, tehát akkor gyakorlatilag egy poweráció oldali fogyasztó fog tudni működni, ez a Smart Load kimenet is. De, hogyha a rendeltetésszerűen szeretnénk használni, akkor itt ugyanúgy be tudjuk állítani azokat az SOC értékeket, amiket szeretnénk. Tehát, hogyha az energiatárolónk az már 95%-ig mondjuk fel van töltve, akkor abban az esetben, és ugye nyilván elérhető PV oldali energia, akkor abban az esetben be fogja kapcsolni ezt a Smart Load ugye, kimenetünket, és akkor fogja folyamatosan melegíteni a vizet. Abban az esetben, hogyha nap lement, és az energiatárolónk már 70% mondjuk alá csökkent, akkor ez szépen kikapcsolja ezt a fogyasztót, és akkor továbbra is ugye az LPS portra fog fókuszálni az inverter. És akkor gyakorlatilag ezzel fogjuk tudni a fölös PV oldalon nem felhasznált energiát akár melegvíz formájában, vagy bár egészen más formában felhasználni. Összegezve, tehát akkor tényleg csak röviden egy pár gondolat, kis PR, hogy valóban a könnyű telepítés, ez a plug and play rendszer, az egyszerű telepítés, illetve a konfiguráció az továbbra is megmaradt, különlegesebb szerszámok nélkül egy ember gyönyörűen tud telepíteni pillanatokat egy ilyen rendszert. Valóban jó minőségű, tehát lekopogom, hogy még nem voltak garanciális problémáink, rendkívül stabil egy ilyen rendszer, tehát ezek a hibridek a korábbi T2 T3 szériához hasonlóan rendkívül stabilan is jól működnek, megbízhatóan, hogyha megfelelően vannak letelepítve. A három munkapontos, tényleg azt tudjuk mondani, hogy rendkívül ritka modellek esetében pedig valóban egyszerűbb és hatékonyabb rendszerek kiépítését teszi lehetővé. Így a dízelgenerátor, illetve az intelligens fogyasztó móddal pedig pláne nagyon jó hatékony rendszereket tudunk kiépíteni, biztonságos és tartós, természetesen továbbra is ugye FPO4 akkumulátorokat, tehát ugyanezt a G2 vagy majd a G2 Pro szériát tudjátok használni. Nagyon jó stabilitású és hosszú élettartammal. Teljesen ugyanúgy a felhasználóbarát a monitoring, szolgáltató applikációk nagyon-nagyon szeretik, tényleg végfelhasználó szinten nagyon jó, de így az Modbus RT-on kívül TCP/IP csatlakozás is elérhető, tehát tényleg egy okos otthon rendszerbe is gyönyörűen illeszthető, és végfelhasználónak is valós idejűvetést biztosít, akár szolgáltató applikáció,
keresztül, vagy pedig a cloudon keresztül, tehát a webes platformon keresztül is elérhető, illetve amiben még nagyon erősek vagyunk, az a szerviz háttér, illetve a támogatás. Tehát ugye elérhető ez a globális szervizhálózat több országban is, nálunk hogy Magyarországon egy rendkívül jó hotline ügyfélszolgálat is van, azon túl, hogy minket is elértek, tehát a technical support is itt van, és a alap 10 év garancia, tehát ugye az 5+5, az minden készülékre, energiatárolóra elérhető. És azt gondolom, hogy minden szinten próbáljuk a legtöbbet nyújtani a végfelhasználó fogyasztóknak, ügyfeleinknek.